Sziasztok! A mai videóban ezt a sminket fogom elkészíteni nektek, mert hogy ezt viseltem a Mi van a postaládámban 3-as videóban, és nagyon sokan írtátok, hogy csináljam meg. Nem emlékeztem rá pontosan, úgyhogy remélem, hogy azért nagyjából legalább úgy sikerült, ahogy abban a videóban is volt, és remélem, hogy tetszeni fog nektek. Kezdjük is el! Szóval nem teljesen emlékszem, hogy pontosan miket használtam, de megpróbálom újra csinálni, pont úgy, ahogy volt. Első lépésként a Naked 3-as palettából használom a Strange árnyalatot, és ezt ugye csak egy pufi ecsettel az egész szemem területére felviszem, hogy később majd segítsen a többi árnyalatot egyszerűbben, illetve szebben, precízebben összedolgozni. A szemhéjamra egyébként már felvittem a NYX Proofed szemhéj alapot. Azt hiszem, hogy ezek után talán a MAC Burgundy Times 9 palettámat használtam, és szintén mondhatod ugyanaz a puffy ecset. Hát ezt az árnyalatot használtam szerintem a mélyítő vonalamba, remélem. De hasonló lesz, már a főszínekre nagyjából emlékszem, csak így a részletekre nem annyira. És akkor ezt ugye a mélyítő vonalba, illetve fölé viszem fel. Mindig elmondom, hogy ugye a smink intenzitása, szín ereje, az tőletek függ. Természetesen most is ez a helyzet. Annyi réteget vigyetek fel az árnyalatokból, amennyit csak ti szeretnétek, amennyi nektek nem sok, vagy nem kevés. Jól beledolgozom ugye a legelsőleg felvitt Strange árnyalatba, és látjátok, hogy így nagyon szépen összedolgozik a kettő, és nincs egyáltalán erős vonal. Ezek után szerintem ez a sötétebb barnás árnyalat jött, ugyanúgy a MAC palettából, és ezt a külső részéhez, a külső V-be a szememnek, illetve ugyanúgy a mélyítő vonalba, de fölé nem nagyon, ha lehet. Ezt is jól összedolgozom az előző májvásabb árnyalattal. És aztán természetesen ezt is csatírozó ecsettel, ugye azzal összedolgozom az előző árnyalatokkal. Próbálok keresni egy nagyjából tiszta satírozó ecsetet, milyen elég nagy, és ezzel is egészen átmegyek. Valamilyen nekem egyébként a bal szememnél itt mindig nehezebb elsatírozni, nem tudom, hogy miért, de itt ráadásul van egy pont, ahol nem is annyira maradt fenn a szemfesték, bármilyen primert rakok fel, nem tudom, ez a szemem valami fura. Picit most túl barnás lett, úgyhogy ebből a sötétebb bordóból itt a szélén egy nagyon picit viszek fel. Okay, és aztán természetesen ezt is elsatírozom. Igazából bármelyik előzőleg használt satírozó ecset megteszi. És akkor most jön a lényeg, nagyjából kell hozzá egy sima szemfesték ecset, illetve a fixálós sprémmel fogom megfújni. És a MAC palettának ezt az árnyalatát használom a szemhéjam középső részére, tehát a belső részéhez nem igazán fogom felvinni. Kicsit ráviszem a külső színekre is, hogy ne legyen éles határ. Egy másik sima szemfesték ecsetet is lefújtam fixáló sprayvel, és a következő árnyalat az már a Naked 3-as palettából, ez a Dust, és ez fog a belső szemzugba kerülni. Az árnyalat egyébként eléggé borzik sajnos, hogy vigyázni kell vele, de direkt még nem csináltam meg a korrektort, hogy azzal tudja segíteni az esetleges lehullott darabkákon.
szemem alsó részéhez ezt a burgundis sötét árnyalatot fogom felvinni. Egy ceruza ecset segítségével. Nem kell túl sokat, kapcsolat ide a külső részére. Ezt egy ilyen pufi ceruza ecset segítségével, illetve ezzel a virágosabb színnel, ami az első satírozó színünk volt, azzal fogom egy picit eldolgozni. Ezek után jött a korrektor, a Catrice korrektorát használom Light Natural árnyalatban. Ezzel egyébként lehet egy kicsit korrigálni is a smink szélét, ha valaki élesebbre szeretné. És egy Beauty Blenderrel dolgozom el. Ezt lehet, hogy még nem is említettem, azt hiszem nektek, de szeretem meleg vízbe nedvesíteni, mert akkor sokkal könnyebben olvadnak ugye tulajdonképpen alatta a terméke, könnyebben eldolgozzuk őket. Az It Cosmetics-es Bye Bye Pores púderrel fixálom a szemem alatt a korrektort, illetve az egész arcon területét ezzel a púderrel fogom fixálni, de a szemem alá egy ilyen kis rétegű mixes ecsetet használom. Egész arcon megben ezt a nagy rétegű mixes púder ecsetet. Highlighterhez a MAC Soft & Gentle-t használtam, és hát a szokásos helyekre vittem fel. A bronzosításhoz az Anastasia Beverly Hills Contour Kit-et használom, és ezt a szélső árnyalatot. Illetve kontúrozok is a NYX Taupe kontúrjával. Pirosításhoz pedig a Sigma Born 2 pirosítóját használom, és ezt ugye a kontúr, illetve a highlight közé viszem fel. Jöhet a szempilla spirál, kettőt használok, a felső pilláimra az Essence Lash Princess szempilla spiráját, az alsókra pedig ezt az új Catrice Lash Dresser Comb szempilla spiráját. Azért szeretem ezt a Catrice-eset az alsó pillányra használni egyébként, mert ilyen a kefé. Az egyik oldalán van kefé. Nagyon sok terméket vesz fel, úgyhogy muszáj a nagy részét az így tubus szélére leszedem. Az ajkaimra pedig a Colourpump-nak a Lumiere 2-es folyékony rúzsa kerül, és egy kis ajakápolót is tettem fel, mert sajnos a Colourpump matt rúzsai szárítanak. Egyébként egy jó tipp a folyékony rúzs felviteléhez az, hogy az elején inkább kevés terméket vigyünk fel, és kevéssel kezdjünk el dolgozni, mert akkor lehet szerintem így elrontani, vagy túlzásba vinni, vagy akármi, ugye, hogyha túl sok termék van, tehát én mindig még leszedegetem, miután kihúzom a termék nagy részét, és utána kezdem el felvinni az ajkaimra. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ne felejtsetek el követni Instagramon, illetve ne felejtsetek el nekem levelet küldeni, minden info lent van az infoboxban, és nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy megnéztétek ezt a videót, legyen csodaszép napotok és csodaszép hetetek. Ja, és azt is kértétek, hogy abban a videóban lévő hajamat is csináljam meg, arról is lesz videó, egy külön hajas videó, amiben egyszerű frizurákat mutatok meg, rövid hajhoz, viszont az még nem készült el, de fent lesz az is hamarosan. Legyen csodaszép hetetek, sziasztok!